Gyertek ki! Ők jönnek ki, úgyhogy... És akkor mi most menjünk be? Szevasztok! Szevasztok! Sziasztok! Szevasztok! Sziasztok! Bravo gyerekek! Bravo! Szevasz már! Jaj, kijövök a képbe! Főleg szeret, ez a teljesítmény Istenem! És így fel. Még jönnek! Várjál még! Mindenkinek kellett, mindenkinek kellett találni. Melyik? Van egy a bicebuszot, akik kétek. Köszönjük, köszönjük! És látom, hogy belőle mi lett meg belőle. Háj, Charlie! Hey, ciao! Menekülj! Na, most figyelj! Ja, ennyi, nem éneklünk! Nagyon sűrűn a vasszak, bazd meg! 11 legény kék-pirosban! 11 legény kék-pirosban! Együtt vagyunk jóban rosszban! Együtt vagyunk jóban rosszban! Együtt sírunk, együtt örülünk! Együtt sírunk, együtt örülünk! Hajrá Csepel, csak ez kell nekünk! Hajrá Csepel, csak ez kell nekünk! 11 legény kék-pirosban! 11 legény kék-pirosban! Csepeli szívünk nagyot dobban! Csepeli szívünk nagyot dobban! Újra győznek a szigeti srácok! Újra győznek a szigeti srácok! Hajrá Csepel, büszkék vagyunk rátok! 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 11 legény kék-pirosban! 11 legény kék-pirosban! Csepelért harcol a stadionban! Csepelért harcol a stadionban! A lelátón már zeng az ének! A lelátón már zeng az ének! Hajrá Csepel, csak ezért élek! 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 Nekem nincs már csapat, csak ezek! Hajrá Csepel, hajrá Csepel, hajrá 24! Lehet, hogy van nagyobb stadion! Ezzel a világon! Lehet, hogy van gazdagabb csapat! Ezzel a világon! Lehet, hogy vannak híresebb sztárok! Ezzel a világon! Én akkor is csak a Csepelt imádok! Hajrá Csepel, hajrá 24! Hajrá Csepel, hajrá 24! Igen! A között a leázokon lakunk, és gyakran biztosak vagyunk. Most is! Mert mi vagyunk az icike, kék-piros
piroskék, a Csepeli söpredély! Söpredély, söpredély, 21, 21! Sok vagyunk! Hívjuk az iszikét! Kék, piros, nem piros, kék! A Csepeli söpredély! Söpredély, söpredély! 21, 21! Várjál, Csobi, minden évben kiosztjuk a legjobb Csepel játékosnak járó díjat. Ez egyszer kimaradt, amikor a Covid miatt vége lett a bajnokságnak idő előtt. Akkor a Jaresi László kapta, az egyik nagy csepeli kedvenc. Azóta rengeteg idő eltelt, rengeteg játékos megfordult itt nálunk. Idén nagyon nehéz dolgunk volt, mert úgy gondolom, hogy egy nagyon jó csapatot alkottok. A csapat nagy része régóta együtt játszik. Ugye más edzőkkel kevésbé voltunk sikeresek, de ezt az évet ugye Zsivóczki Gyulával kezdtük el. Azóta úgy gondolom, hogy komoly változás történt a csapat hozzáállásában, mentalitásában. Azt gondoljuk, hogy mindenkiben azóta ott van a csepeli szív, nincs elveszett labda, nincs elveszett mérkőzés. Ugye bizonyítja ezt azt, hogy rengeteg mérkőzést az utolsó percekben nyertünk meg. Úgyhogy idén egy rendhagyó módon a Csepel Islanders Division nevében Zsivóczki Gyulának szeretném átadni. Első díjat, ha?